Sziasztok! Ma Lego Ninjago-t nézünk, Prime Birodalom készlet. Méghozzá a magyar névbe úgy kapta, hogy Birodalmi Sárkány, hát ugye Empire Dragon. De hát ugye a sorozatban nem így hívták, hanem akár Unagami Sárkánya, vagy hát nem is tudom, talán nem is volt más neve. Na mindegy, de nézzük, mit kapunk a készlethez. Egy digiszetes Kájt, Lloydot és magát Unagamit. Ugye ki a Prime Birodalomból akarta legtökéletesebb világot formálni. Illetve egy kulcsánál is jár a készlethez, természetesen. Milyen klassz. De ugye a sorozatban azt hiszem Unagami maga volt a sárkány, nem? Utána külön személyként, tehát nem a kettő egyben, hanem itt külön van ugye a készletben, de ott meg egyben. Na mindegy. Nézzük is meg akkor ezt a klassz készletet. Itt van elsőnek a digitális kájunk. Milyen komoly izéja van, ugye. Ez a neon zöldes fegyverek. Mondjuk most a teló vakutól nem tudom, mennyire látszik úgy. Meg ugye ez a kis kard, ami a kontroller, plusz egy ilyen sima kard. Illetve maga a fejrész, ugye ilyen digitális arc, és ugye a sima arc. De azt hiszem, a sorozatban nem is volt ilyen digi arc, vagy volt. Na mindegy. Érdekes, de jól néz ki ez a szettjük, így állik fel, fegyveres meg az élet. Itt még három élete volt Kájnak, nem pazaróta el. Itt van ugye Lloyd, szintén van három élete még, viszont neki a kontroller kardja kicsit más, inkább ez ilyen erősebb szabja szerűség, de ugyanúgy kapott két ilyen sima neon kardot. Ugye neki is van ilyen digi arca és ilyen komoly sima arc Lloydnak. Illetve itt van ugye Unagami. Én az a sárkány töltények, ezt ide raktam a kezére, hogy el ne vesszen. Illetve ő is kapott egy ilyen sima neon kardot. Viszont érdekes ilyen, nagy, minek is nevezik ezt, hát nem szoknya, mert nem szoknyája volt, de ilyen, és nem tudom milyen az a ruha, amit teljesen így leér neki, és így eltakarja a lábát, tehát ugye ilyen lábazatot kapott, nem kapott ilyen rendes lábakat. Mondjuk nem is értem miért, csak ilyet kapott, na mindegy, de tényleg ez az ilyen kontyos haj, őszhaj, tehát ilyen full öreg harcos stílus, de közben hát ugye, mint mindenki tudja, hogy egy gyerek volt valójában. Egy eltévejedett gyermek. Viszont tök jó, hogy ez a kard, hogy milyen jó így ki lehet így rakni. Tehát egy úgymond szintén egy évadnak a bossza. Ez a figura, ugye a fő mufti, Unagami volt. Ja, történt, ezt visszarakom a kezébe, hogy veszítsen el őket. Illetve itt van a kulcsana, hogy ez kicsit máshogy néz ki, mint az előző szedben bemutatott. Ugye itt is van egy ilyen kard, be van állítva a loot boxba. És hát ugye ez volt a kulcsana. És íme a lényeg, jó kis sárkány, Unagami sárkánya. Digitális dög, de mondjuk milyen jó karmokat kapott, tehát ezt itt tök jól megcsinálták. Ugye így felmatricázva van a szeme, a szája is nyitható. Mondjuk ennek a szája az pont nem tud kilőni, mondjuk, mint a mi az viharkeltőnek a Hunted-es évadból. Viszont ami érdekes, mert ugye itt vannak a fegyverek, ma már gondoltam, hogy érdekes, hanem ez az LCD panel úgy mond, hogyha Unagami itt van bent, akkor ugye ennek elvileg valamilyen, mint valami célkereszt, ugye nem tudom milyen kijelzős panel van itt, annak kéne ott lennie. Ugye tök jó be lehet ide, jaj.
így mi egész szuperül be lehet odaállítani Unagamit. És ugye a sárkányon van itt még ilyen turbinaszerűség, ugye szárnyai, milyen jók ezek az ilyen digipenge szárnyak, egész jól eltalálták. Hát ilyen mozgatható farokrész. Ugye lényegében ilyen támadó beállású sárkány. De hát ugye lehet szabadon mozgatni a lábait is, akár ilyen így lepihen így. Így fekszik, így el van így például, tiszta jó. Ki hogyan akarja kiállítani a polcra egy videózáshoz. Na, ki is esett az egyik karom rajta. Tényi. Na. Hát ennyi lett lényegében ez a set bemutató. Ha tetszett, dobj egy lájkot, ha nem tetted, iratkozz fel, és nézd meg a többi videót. Sziasztok!